Nagyon kellemes jó napot kívánok mindenkinek! Ma a PDP Series 2024-es évadának első fordulóját fogjuk visszanézni, amit 2024. január 12-én rendeztünk itt a Győri Darts Clubnak a klubhelyiségében, és amin 44 versenyző indult el. Ranglistánk egyelőre nincs, itt láthatjátok a legjobb 16, a legjobb 8, és az elődöntőknek a párosításait és az eredményeit, és a döntőt majd Szoták Bálint és Mak Levente fogják egymás ellen játszani. A két bronzérmesünk, Vargyas Ádám és Bagó Bálint lettek. Itt van az este két főszereplője, Szoták Bálint és Mak Levente. Izicai Endre elvégzi a pénzfeldobást, és akkor következik a búra dobás, amivel a kezdésnek a jogát fogják eldönteni. Mak Levente kezd búra, egy kicsit mellette, és akkor nézzük, hogy Bálint mivel válaszol. Bálint egy 25-össel, úgyhogy ő fogja majd a mérkőzést kezdeni, ami 4 nyert legig fog zajlani. Pacsi, és akkor Bálint elkezdi az első fordulónak a döntőjét. Mint ahogy említettem, 44-en neveztek erre a fordulóra, 48 volt ugye a maximális limit, amit hogyha elértünk volna, akkor utána már nem tudtak volna többen benevezni a versenyre, ugye ennyi a teremkapacitás nálunk, és ugye mivel ilyen magas lett a létszám, ilyen nagy az érdeklődés, ezért rendesen el is húzódott a verseny, a döntőt azt fél egy magasságában játszottuk, és olyan fél kettő magasságába indultunk haza, szépen összepakoltunk, és akkor utána hazamentünk. Nagyon sok ismerős arc jött el, és nagyon sok új versenyző, például az egyik bronzérmes, Bagó Bálint. Ő teljesen új versenyző volt nálunk, közben egy tripla 19-es Maklevitől. Maklevi inkább a 19-esen fogyasztja a tömeget, Bálint fölfelé próbálkozik, de azért ő is válogat. Hát hosszú este volt, mind a kettőjükön a döntőben érezhető volt a fáradtság, hát Lizicai Endre nem volt fáradt, ő elvállalta az írást, innen is köszönjük neki a segítséget. Közben Maklevi is elváltott a tripla 20-as irányába, de egy tripla 1-es lett belőle. Egy 20-as Bálintól, aztán őre vált a 19-esre, éppen szektor biztosan, 58, sajnos nem jött a tripla, pedig kellett volna, így is egy kicsit Bálint van előnyben, bár sok múlik azon, hogy hogy sikerül Levinek ez a leg, illetve ez a kör. ...59 pontot szerzett Levi. Bálint meg fenntartja a figyelmét, még elváltott búra is, szép 25-ös dobott, ahogy a kezdésén is, Leventének is megvan a tripla 19, aztán egy szimpla, és az pedig a 7-esben landolt, ez így 83 pont, nem lett meg a kiszálló, 194-re érkezett meg. Bálintnak meg lehet a kiszálló, főleg, hogy van benne tripla is, 130-as magas kiszállón állapodott meg. Nézzük, hogy Levi hol érkezik meg, sajnos egy 3-assal kezd, aztán egy 19-es a folytatás. Ez kimarad a 19-esen, és ő is megérkezik magas kiszállóra, 153-ra. Bálintól bravúr lenne az a 130-as, egy 5-össel kezd, aztán búra, vissza a tripla 20-asra, de sajnos az is egy 5-ös lett, úgyhogy 95 pontja maradt. Levi pedig 153-ra következik, egy 19-es. Aztán átvált a 17-esre, és a második nyíl is a 17-esben landolt. 100 pontot hagyott magának Levi. Bálint búra próbálkozott, sajnos egy 12-es lett belőle, aztán nagyon szép volt a tripla, de a dupla nem jött a végén, 16 pontot hagyott magának Bálint. Levinek kellene a tripla, nincsen meg, bepróbálkozik a dupla-duplával. Megpróbálta, de nem jött, 40 pontot hagyott magának, 1-0-ra alakíthatja Bálint a mérkőzésnek az állását, dupla 8-at kellene megoldani hozzá.
a harmadik pedig a 8-asban landolt. Levi visszakapja a lehetőséget, rögtön brékkel kezdhet, hogyha megoldja ezt a dupla 20-at. Az első nyír egy kicsit fölötte, meg egy kicsit mellette is, aztán a másodiknél a 20-asban landolt, dupla 10-re el fog váltani. És az pedig a 10-esben landolt. Bálint újabb 3 nyilat dobhat el a duplára, de lehet, hogy egy is elég lesz. Ját kiderül. Az sajnos a 4-esben landolt. Dupla 2 alatta. És az pedig a 2-esben. 2 pontot hagyott magának. Nézzük, Levi elkerekítte, vagy rádob a dupla 5-re. Rádobott, és el is találta. És ezzel 1-0-ra alakította a mérkőzésnek az állását. Rögtön brékkel kezdett, és a második leget is ő fogja majd kezdeni. Endre szóvá is tette a mérkőzés előtt, hogy Balázs, aki ugye eddig nagyon sokszor döntőzött, mondhatjuk verte a mezőnyt, most távol maradt a küzdelmektől, helyette Bálint jutott el ide a döntőbe. Egy családi tradíciókat tovább örökíti, annak ellenére, hogy ugye Balázs a fiatalabb. Egyben 5 pont közben Leventétől, aztán egy 20-as Bálintól. Másik is a 20-asban. Harmadik is a 20-asban, szóval visszatérve erre a testvér párhuzamra, tehát valószínűleg, hogy a sok gyakorlás, amit ketten a tábla előtt eltöltöttek, idő az nem múlik el nyom nélkül, úgyhogy érezhető Bálint játékán is az a rengeteg üzemóra, amit belepakolt. Annak ellenére is, hogy a döntőre egy kis itt látványosan elfáradt. Hát mondjuk nem kis neveket búcsúztatott egyébként, mert Szalcer Petit is ő búcsúztatta, ugye az előző évi alapszakasznak az első helyezettjét, csak utána pedig Vargyas Ádámot is elbúcsúztatta. Egy tripla, egy dupla, még egy szimpla kéne, és akkor megvan a Shanghai 19-esen, de inkább elváltott 17-esre. Levente 112 ponta érkezett meg 258-ra. Hánint továbbra is a 20-ason próbálja fogyasztani a tömeget, de sok a szomszéd, úgyhogy el is váltott. Lent se jött sajnos sem a szektor, sem a tripla, úgyhogy most elég komoly előnyben van Mak Levente. Aztán még egy tripla 7-es a végére. Egy kicsit megváltoztattuk a struktúrát a pontozásban. Most nem kezdenék bele a taglalásába, mert elég hosszadalmas, hogyha valaki kíváncsi rá, akkor a versenykiírásban áttekintheti. Elég bonyolult lett a pontozási rendszer. És ezen kívül még ugye, közben leesett Evinek a tolla, gyorsan felkapja. Bálint meg a 19-esre kezdett. Sajnos mellé volt, így 54 pontot szerzett. 244 pontja maradt. Tehát néhány ponton a csoportbeosztásokat is változtattuk. Azt tartottuk szem előtt, hogy minél többet tudjanak játszani a csoportkörben a játékosok, úgyhogy próbáltuk csökkenteni a három fős csoportoknak a számát. Mondjuk ebben az esetben 44 főnél erre nem is nagyon volt szükség, hiszen 6 és 5 fős csoportok voltak, úgyhogy a csoportküzdelmek is elég rendesen elhúzódtak, sőt, abban a csoportban, amiben én indultam, ott még körbeverés is volt, úgyhogy még egy rájátszást is kellett eszközölni a csoportküzdelmek után, közben megvan a tripla Bálintól, Levente pedig 40-re fog majd következni. A 20-at kellene megoldani, az első nyíl alatta, és akkor nézzük a dupla 10-et. Találat, és ezzel már is 2-0 a mérkőzésnek az állása. Brékelt Levente, és utána hozta a saját kezdését, nagyon komoly előnyben van, hiszen Bálintnak gyakorlatilag
hogy először is vissza kéne brékelni, illetve hozni a saját kezdését, most aztán utána még vissza is brékelni ahhoz, hogy gyakorlatilag egál legyen. Közben van a tripla 19-es Leventétől, aztán meg egy 7-es. 83 pontot szerzett, 58-al kezdett ugye Bálint. Ó, megvan a tripla, 95 pont a második dobás, kellenek is a magas értékek Bálintnak. 2-0-ás Mack Levente övezetés, az elég ijesztő lehet. És ugye az az egyik nagy változás még a PDP-ben, hogy a nagy döntő az majd egy teljesen külön versenyként kerül megrendezésre, tehát az alapszakasz befejezésével lezárul a verseny, a pénzdíjakat is úgy osztjuk ki, hogy az alapszakaszban szerzett pontok alapján szerzik a játékosok a pénzdíjat, illetve aszerint osztjuk a díjazást is. Próbáltuk úgy kialakítani, hogy minél több díjazott legyen, és még a díjazottakat is csoportokra osztottuk, kiemeltük az első három helyezettet, ők lesznek a... Ops, még egyszer egy tripla-dupla Mack Levitől. ...98 ponttal érkezett meg 196-ra. Tehát, hogy tényleg minél több díjazott legyen, minél jobban elkülönüljenek egymástól a helyezések, és minél inkább kiérezett legyen a csata az alapszakasznak a végéig, sőt, még megspékeltük ezt azzal, hogy külön díjazzuk a legtöbb 180-at és a legmagasabb kiszállót, mindegyikért külön-külön 200 pontot lehet szerezni, úgyhogy ha valaki esetleg mondjuk rosszabb helyen végez, de mondjuk nagyon sok 180-at dob, akkor ő is komoly pontmennyiséget tud összegyűjteni, úgyhogy reméljük, hogy ezzel még élesebbé tehettük a versenyt, pontszámokat jelentősen megemeltük, hogy még inkább megmutatkozzanak a helyezésbeli különbségek. Mack Levente közben megérkezik 127-es magas kiszállóra, és mire ezt kimondom, addig a Szoták Bálint is ott van, 158-on, így nem lesz kiszálló 5-össel kezdett Levente, kellett volna a 20-as, hogy utána a tripla 19-esre mehessen, vagy éppen a tripla 20-as, még szerencsésebb esetben Balázs helyett Bálint, a versenyen is rendszeresen összekevertem. 114-re érkezik meg Bálint, és akkor Levente 84-re, az egy 5-ös, továbbra is kell a tripla. Igen, csak nem az a tripla, most jog is Levente. Jobban örült volna egy tripla 19-esnek, mint egy tripla 7-esnek. Továbbra is kerekítés, és 40 pontja maradt. Azért Bálintól az a 114, az bravúr lenne. Még tripla 18 jó lehet, nincsen tripla, nincsen befejezés. Még kerekítést választja, a 16-os irányába dobott, de nem jött össze. Ops, Leventének meg mellé ment, a 5-ös szektorba landolt, a 3-as kerekítés az jó, és akkor a dupla 16 lehet a megfejtés a 3-0-ához. Nincsen meg, visszakapja Bálint a lehetőséget. Megkezdheti a felzárkózást, de ahhoz meg kéne oldani ezt a 69-et. 45, dupla 12-vel próbálkozott. Jó ötlet, jó elképzelés. Sajnos csak egy 15-ös lett belőle, de még így a bull jó lehetett volna. De nem sikerült. Egy 10-es talált, 40-e maradt. Leventének az első nincsen benne a duplában. A második nyíla viszont találat, és ezzel 3-0 a mérkőzésnek az állása. Egy újabb break Leventétől, hát most már Bálint nagyon nehéz helyzetben van, hiszen ezt a leget mindenképpen nyernie kell. Hadd ne mondjam, hogy utána az összes többit is ahhoz, hogy megnyerje a mérkőzést, Leventének meg valamelyiket hozni kell. És akkor ővé a mérkőzés, rögtön 95-tel kezd, hogy Bálint azért érezze. De ott van a tripla 20-as, amikor kell Bálintnak, aztán ez egy kicsit leesett. El is váltja, 83 ponttal kezdett. 95-re az nem olyan jó válasz hátulról.
kellett volna nagyon még a tripla. Levente most egy 3-as dobott, aztán egy 19-es másodikra, meg még egy 41 pont. Most van ott a lehetőség Bálintnak, hogy vissza kapaszkodjon a legbe. Két tripla 20-as, így kell ezt csinálni. 140, nagyon szép. Szép magas érték, és ezzel előnybe is került. De Leventének is megvan a tripla 19 lent. Aztán egy sima, újabb 95 pont, szép sorminta, 95-41-95, és ezzel már is 270-en van, utána egy 100-ast kéne dobni, és akkor meg lehetne a 100-os, 170-es magas kiszálló. Önt is kezd, kellene az a tripla, nincsen meg, sajnos elment az egyesbe. De nagyon szép a váltás lentre, tripla lett, de nem lett meg sajnos a kiszálló, 192 pontot hagyott magának Levente. Nézzük, hogy Bálintnak meg lesz-e. Ott van újra a tripla 20-as, most elég sok tripla 20-at dobott Bálint ebben a legben, és 4 kör után már is ott van 135-ös magas kiszállón. 719-es Leventétől, és a harmadik is benne, 57 ponttal, ő is 135-re érkezik meg. Hullon kellene kezdeni, az megvan, tripla 20, az sajnos nem jött, tripla 5-ös lett belőle, ugye, hogyha tripla 20-at megdobta volna, akkor jöhetett volna a piros bull. Nézzük, hogy Levente hullon kezde, arra felé nézeget, őnek is megvan a 25-ös, neki sincs meg a tripla 20-as, úgyhogy ő sem tud pullos befejezést bemutatni, 76 pontot hagyott magának, Bálintnak viszont nagyon kellene ez a 80. Vált a bírbúra, váltott inkább, bull, bull, kis bull, nagy bull, ez lett volna a nagyon szép, megvan a tripla Leventének, és a dupla találat, és ezzel a mérkőzést és az első fordulót Mak Levente nyerte. Gratulálunk Szoták Bálintnak az ezüstéremhez, és köszönjük Izicai Endrének az írást, nektek pedig a figyelmet, viszlát, sziasztok!